mai horgászatomat a fűszeres csalik jegyében képzeltem el, ezért az alábbi menüt állítottam össze a halaknak. Az egyik horgomon M1-es oldódó Wafters boilit raktam, a másikra pedig frankfurti kolbászos Eurostar boilit. Az Eurostar boilit megsegíteném még azzal, hogy éttermi nyelven PVA-ba göngyölt frankfurti kolbászos stickmixet fogok elkészíteni, amelynek az elkészítésének a folyamatát szeretném most bemutatni nektek. Tehát az Eurostar Grand Bait-ből, a frankfurti kolbászosból egy adagot belerakok ebbe a kis tálkába. Nem is kell több. Ezt követően nagyon finom szerelékes cuccaiból lenyúltam a mikromatch pelletet, abból is egy marékkal rakok ebbe bele. Majd ezt követően a mikropellet és a Grand Bait után az Eurobase frankfurti kolbászos oldódó boilit fogok összetörni, és ezt is hozzá fogom rakni ehhez a keverékhez. Ehhez egy ilyen ördöngő szerkezetet hívok segítségül, pár darab boilit belerakok, ezt összetöröm, össze tudom. Még egyszer mondom, hogy ez oldódó boili, tehát sokkal gyorsabban fogja kifejteni a hatását a vízben. Ezt ilyen durvára hagyom. Hogy egy kicsit megturbósítsam az Eurostar juice-zal, ami ugyancsak frankfurti kolbászos ízesítésű. Ez is egy felhasználási javaslat az Eurostar juice-hoz. Ezt elkeverem ezzel az anyaggal. Egészen bátran nyakon öntöm vele. Majd a PVA tömködő fejával elkezdem ezt összekeverni. Pár perc múlva egy olyan masszát kapunk, amit egészen nyugodtan már be lehet rakni a PVA csőbe és a PVA hálóba. Azt gondolom, hogy ez már jó is lesz. Előveszek egy PVA hálót, ahol egy picit rakok bele, és letömörítem ezt az anyagot. Amennyiben ezt megtömörítettem, óvatosan kitolom a csőből. Itt azt láthatjátok, körülbelül ez is egy 3-5 cm-es anyag lett. És ugye ez már rengetegszer elhangzott, a PVA-ra 2 darab csomót kötünk rá. Tekintettel arra, hogyha nem csomózzuk meg, akkor a másik vége elkezd bomlani. Ezt itt elvágjuk, kész van a PVA stick mixünk. Kötöttem már előre egy szuper kiegyensúlyozott szereléket, ezen egy darab M1-es Wafters csalit raktam, és Pop-Upnak egy darab frankfurti kolbászos ízesítésű csalit. Így szoktam rárakni, belakasztom az aljába a PVA-nak, és alulról fűzem át a hurkot, ami gyakorlatilag segítségemre van benne az előkezsinór, ami megtartja, és ez egy dobásnál nem fog leesni. Gyakorlatilag így nézzünk ki, és így tudjuk felrakni a Quick Change-re, és így tudjuk bedobni. Jó étvágyat kívánok!